akkor végre elégedett leszel? Az egész világ leigázásától végre jobban fogod érezni magad? Kezdetnek elég. És a pincét is átalakítatom tömlőccé. Ez a nap a hetem legszebb napja! Csak egy mit van, Pete? Fizetnünk kell neki! Se baj! Add ide a pénzt, a többit elintézem vele! Mi ütött belé, Chip? Én most úszni akarok. Hát persze, és fogsz is. De csak most jöttünk, és előbb el kell terveznünk a dolgokat. Éppen arra jártam is, tudtam, hogy kell ez meg az. Na ide figyelj, a k***a anyád. Egy dolgom van ebben az életben, egyetlen egy. De mindig azt mondod, hogy semmiben nem segítek. Lili drága, mi történik itt? Nos, belátja már Mr. Fog. Az agyaros tetek rendkívül intelligens lények, igen. Mi az, Happy? Mi bántott? Csak a gyávábbik énem árnyéka. Mi az nálad? Tápióka puding van benne. Ma van a nemzeti tápióka puding nap. Mi? Te kételkedsz az én börtönömben? A legkevésbé sem. Csak Sifu, velem csak üzentek. Hát üzenek én valamit a te Sifu mesterednek. Mi lesz, ha Charles López meglátja, hogy itt van nálunk Mofli? El fogja mondani Ivánnak is. Nem akarom, hogy emiatt nyugtalankodj. Beszélek Charles Lópezzal, van olyan eszes ő is, mint Stella. Azonnal meg fogja érteni a helyzetet. Ó, Zim-Zim, hála az ígnek! Semmi bajod? Ó, Fukandur! Láb, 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 milyen szépen besétáltál az utcácskámból, kedvesem. Barátocskáim, jó a széljárás, legjobb lesz, ha elindulunk. Hey, négy csomóval északnak. Ti ott? Én a helyetekben jobbra mennék, de az én helyemben ti balra mennétek. Szörnyű rossz bőrben vagy, Happy. Mondtam, mit kell, gyógytornázni. Annyi baj legyen, azt mondják, borúra terül. Én köszönöm, hogy nem egy gyilkos hippi csorda vagytok. Már megint kezdi. Összesen két gyilkos hippi csordát hoztam haza, de azóta más se hallok. El kell fogadnunk az igazat. A kígyó győzött. Ne mondd ezt, kis herceg! Talán jobban meg kéne néznünk a fekete lyukakat. Biztos valahol errefelé bujkál. Ó, van egy nukleáris fegyvert használó aprófaj Amazóniában. Nézzük meg őket, mielőtt más nyúlja le a cuccaikat. Mi lesz ezzel? A South Park már 4 éve megcsinálta. Jó gyorsak. Meg tudod mondani a jövőmet? Hát, azt hiszem, Maci. A kártya azt mondja, el a kezekkel a sírhelytől, vagy kék leszel a félelemtől. Nem kékülök el én olyan könnyen minden átoktól, remekül érzem magam. És lámává változtattál. Mi? Dehogy változtattalak. De igen, aztán meg erre voltál. Miért rabolnék el egy lámát? Nekem kellene tudni, te vagy itt a bűnöző zseni, nem én. Viccelsz? Ez igaz. Nem vagy bűnöző, túl buta vagy hozzá. Mit is mondhatnék mai csodálatos halál jelenetemről? Mint egy Prométeusz. A sziklához láncolva. Jól van, már elég legyen, Zozi. Sziklák, meg mi egymás, piha. Bárcsak hallanád magad, úgy beszélsz, mint egy utolsó ripacs. Kritikusok. De kész kell lennie, mire ő eminenciája megérkezik. Kérlek, segítenetek kell. Na várjunk csak. Csak nem azt akarja, hogy mi ártatlan gyerekek ingó állványok tetején pucérpacákokkal mázoljuk tele egy templom plafonját? Váljunk! Sirkán! Megtaláltam őket! Két ember! Emberek! Imádok emberre vadászni. Még soha se éreztem így senki iránt. Szeretnék tenni valamit érte. Ha nem ismernélek jobban, még azt hinném, hogy beleszerettél abba a szörnyetekbe. Nem, nem, csak vicceltem. De azért felírom. A hangyát nem szoktak hányni, Carlos. Állj! Ki marad itt Lilivel? Né, hogy menjek veletek? Jobb ötletem támad. Nem tanultak semmi illemet? Talán nem, de lássuk be, ők csak állatok. Nem vehetem fel. Tudod, hogy két nővér nem kedvel engem. Hát persze. Ne haragudj, Kronó. Csak ezért fáradt ide. Ha a gróf úr megtalálja, megöli önt. Ugyan, egy igazi tolvaj mindent megtesz, hogy megszerezze, amit akar. Te lány vagy? Még sosem láttál lány gördeszkán. Még sosem láttam senkit,
Gördeszkán. Melyik századból jöttél? Képzelem, mennyire izgulsz, Phoebe. Én csak kíváncsi vagyok. Győztem, győztem, győztem! Találkozom Ronny Matthews-szal, találkozom Ronny Matthews-szal! Hú, de örülök! Én Iki vagyok, ő meg Ginora és Milo. Szeretjük a családunkat, és tök jó, hogy te is a tagja vagy. Üdvözletem, Asami, ugye? Szép vonatház. Esetleg körbevezethetnél személyesen, mit szólsz hozzá? Hé, elloptak egy tojást. Családunk tojáslopó tagjai. Szóljunk hamar a felnőtteknek. A helyzet az, hogy volt 40 000 fontja, és most elvesztette a fogadást. Ki kell fizetnie 20 000 fontot, ennyi volt a tét. Hát akkor nem ment tönkre, még maradt 20 000 fontja, az azért pénz. Nem, Tikó. Hát hogy maradt volna? Az a 20 ráment a földkörüli útra. Hát persze, hogy nem. A századok során a hosszú idő alatt már elhalványodtak. Értesítés minden földréte kalózának. Itt Popocici beszél, jól fogtok? Igen, én vagyok. A ti Engasz nagybácsikátok. Látom, hogy elhoztad a titkos kódkocka mintákat. Nagyon helyes. Nem csoda, hogy a kiskutya meg akarja veled osztani az ételét. Csupa csont és bőr vagy. Ha néha meglátogatnád anyáddal, kapnál lenni, de mikor jössz el hozzám? Soha! Peter Pan, gyere ki! Gyere, tanácskozzunk! Ez a nagy főnök. Muzsikus, menj ki és kérdezd meg, mit akar. Figyelj, Mike, ne haragudj meg, de szerintem ez a gyerek nem veszélyes. Remek, kiváló. Akkor tartsuk meg. Régi álmom, hogy velem lakjon egy élő méreg. Csak tegyük vissza őt az ajtaja mögé. Mi? Mint ami sem történt volna. Küldjük vissza az embervilágba. Mit csinálsz? Semmit. Mondjuk fel akarok próbálni. Nem. Kölcsön. Megvan. Állj meg. Egy moszkító engem választott pihenőhelyül. Milyen gyönyörű. El kell jutnunk a kristálybirodalomba még az alakváltók előtt. Akkor esetleg... A kristálybirodalomtól ne várj segítséget. Torex? Igen. A szárnyaid valahogy mások. Én is úgy vélem. Most, hogy már tudod, hogy én vagyok... Már nem szeretsz többé. Szó sincs róla. Csak kicsit sokkolt engem, hogy a két legfontosabb személy az életemben egy és ugyanaz. Te vagy a herceg. Gondolkodj, hogyan úszhatnám ezt meg? Már kigondoltam, Gump. Ha vége a bálnak és mindenki alszik, megszökünk. Helyes! Nekem is ez jutott eszembe. Szóval végül is csak megoldottuk. Bocsánat, papa. Valahogy csak ránk jött. De többet nem fordul elő. Nem akarom ezt még egyszer itt látni, világos? Világos! Mit gondol, mit keresett ez az átkozott sunnyantó a napsugár körül, kapitány? Nem tudom, Alfred, nem tudom. Valaki felvíztatta? Igen, de ki lehetett az? Tudom, hogy mi ketten sokszor összekülönböztünk a múltban, fűrész uram, de azt hiszem, ezt most félre kell tennünk. Te sem tehetsz értem már semmit, Mosó Marci. Ugyan már, Grafi Mondó, egy gumimacira egyetlen előírás vonatkozik, az, hogy nem érvényes rá előírás. Ahogy a festőművészetre nem vonatkoznak kárti a címfestés szabálya, igaz? Jelentem, Szederinda gróf, Szederinda kamarás vagyok. 50 éve a várhites gondnoka. Maci Laci, az nem lehet. Maci Laci békésen alszik az odujában. Ha ott van, nem lehet így. Én vagyok Emil a főszakács. Segíteni fogtok nekem előkészíteni az ebédet. Magamhoz nyúlok. Kapcsolat a marslakókkal. Gyorsan fel kell készülnöm. Eljött az én időm. A négy lovas lovak közé csapott, hamarosan beigazolódik az ősi jóslat. Rendben van, hogy akasz csak fel nyugodtan. Nem bánom, csak kérlek bele, de hagyíts abba a pozódba. Jó, de az akasztáshoz kötél kell, és az nincs meg van. Meg foglak téged nyúzni. Ó, persze, remek. Micsoda? Azt mondtam, meg foglak nyúzni. De mondja, én számtalan sokkal jobbat tudok. Tönterizezni. Sportszerűtlen. Hú, anyám, alig várom az első eltávot, mert baszottul ki vagyok éhezve a p***ára. Fiúk, őszintén kétlem, hogy Mr. Garrison valaha is azt mondta, szagolj pingvin puki, te fingfejű buzi.
minden póninak játszania kell, másképp a játéknak vége. És én nyerek. Sok szerencsét, kicsi pónik! Attól, hogy kővé váltam a hallásom, még jó és Celestia minden szavát hallottam, habár bevallom, a szemforgatás némi nehézséget okozott. Rettenetesen sajnálom, egy pillanat! Itt rendes ételek vannak, saláta nincs is! Hát pedig a konyhából jött! Roger! Kérem, semmi pánik, minden rendben! Legyenek itt! A szomszédban van egy tiszta étterem! Ha tényleg a miénk lenne, meg lehetne enni a tányért! Nincs semmiféle szörnyetek! Én magam csináltam, majd ráerősítem a mentőbemre, és akkor, ha vízbe esem, az összes cápa halára fog rémülni! Engem rémítettél halálra! Menj innen, Tikó, mielőtt még elvesztem a türelmemet! Felállítsam újra a bábukat? Semmi esetre sem. De bácsi, hagyom nyerni. Hagyjuk a dáma játékot. Amit én akarok, az... Igen. Csak azt akarom, hogy tavasz legyen már végre, és elkezdődjenek a dolgok. Én is felsiettem septiben, és átkutattam minden ürge üreget járatot, de hasztalan. Én ezt találtam. Mi? A kedvenc répáját! Soha sehova nem ment el enélkül egy tapotat sem! Törődjünk bele a megváltoztathatatlanba! Tapsi füles kománk nincs többé! Az apám az utolsó lehelletéig küzdeni fog! Drága kis hercegnő! A hét sivatag vezérei választhatnak majd! Vagy az én talpamat nyalják, vagy feldobják a sajátjukat! Szia! Lola nyuszi vagyok! Lola! Igen. Hódolatom, az én nevem Tapsi. Játszunk le egy egyéni meccset, Cica baba. Cica baba? Benne vagyok. Tapsi. Remek. Ahogy, hát ezt sütöttétek ki. Szép kis társulás, Tarajos és Vahúr. Hát ilyen ostobának hittetek. Hogy megtanuld, a rókának tudnia kell eltűrni az éhséget is. Egy falatért nem kockáztathatja a bőrét. Maci Laci, csak ugyan te vagy az? Az egyetlen, egyedüli Maci Laci. Mondd csak, Maci, nem arról volt szó, hogy te most az odudban alszol? Aludtam is, de valami zenés ébresztő zavarta meg szendergésünket. Szeretem ezt a taknyost. Úgy szeretem, mintha a saját kölyköm volna. Akkor azt nézd, ami Mauglinak jó, és ne azt, ami neked. Könnyű azt mondani. Nem várhatnánk legalább reggelig. Ó, hiszen már reggel van. Gyerünk, Baló. Őj vissza, Helyedre, Plátó, én vezetek. Lehúzzál az orrodat. Számítok rá, hogy bedobod a nyíres nagy harapást, felkapjuk. Úgy van. Ha a Rubin meg lesz, nem tarthatnak bent tovább. Helyes, kiadom a feladatot, találjátok meg, Lordin! Már megint csak a léhaságokon jár az eszed. Fogj egy dézsát és dolgozz, mint a többiek! Borzasztó, hogy neked sosem tetszik, amit én hordok. Hát sose hordasz olyat, amit tetszik! Malackát? Már hogy ne láttam volna? Több tucatnyiszor! Ekkora, két kis rózsaszín füle van, és egy... Ettől jó magasra tudsz ugrani. Ugye nem akarsz olyan kicsike és nyiszlet maradni, mint malacka? Mondd, nem nyomja véletlenül valami a szívedet, Zsebi?